Akkor még ipari tanuló voltam. Aztán lovakat kezdtem patkolni, aztán akkor, mikor már jól ment, olyan 14 éves voltam, akkor azt mondták ezek a paratbácsik, hogy gyerek, ügyesen patkold a lovakat, tojást vagy a verbet meg tudnád-e patkolni, ezt kérdezték. Azt én akkor elkezdtem rajta gondolkodni sokat, hogy is lehetne, hát egyszer csak rájöttem, csináltam két kis patkót, aztán utána azt a tettem a tojásra. De először nagyon nehéz is volt, mert nagyon sok tojás eltörött, mert nem jöttem rá titkokra. Hát úgy azt, ahogy megkedveltem a tojáspatkolást, és akkor azt folytattam tovább, mindig többet tettem rá. Alig voltam még 16 éves, akkor már rajt volt 18 patkó a tojáson. És akkor Székesfehérvárra nyílott egy ipari tanulóknak ilyen népművészeti kiállítás. És akkor meghívtak engemet is. Hát nem nagyon akartam elmenni, de azért mégis rábeszélt egy öreg postamester bácsi, hogy vigyük el, eljön velem. Hát el is vittük, hát az első díjat nyertem a kiállításon. És akkor aztán a kiállítást megnézte dr. Simon András országgyűlési képviselő is, aztán kijött a lakásunkra, az volt a kérése, hogy készítsek el egy ilyen ajándékot, el akar juttatni a kormányzónak. Akkor Horthy Miklós volt a kormányzó, akkor el is, mikor eljutottuk, akkor elment a kormányzónak, akkor kaptam egy dicsérő elismerő oklevelet, meg 25 pengét 16 éves koromban. Hát így tovább, aztán Angliába, ott meg onnan kaptam a kérést a kormányzótól, a kabinetirodáról, abból volt a kérése, hogy készítsek el egy olyan ajándékot, amilyen csináltam a őnéki, el akarja juttatni az angol miniszterelnöknek. Rothermel Lord volt a neve, el is vitte, hát attól egy nagyon szép levelet kaptam, aztán a búcsúzására még mindig bencseng a fülembe, mikor azt mondta, hogy édes fiam. Mondta a Laci bácsi, hogy nagyon sok tojáson kísérletezett. Voltak olyan helyzetek is, hogy mikor rátettem 25 patkót a tojás, vagy 24 patkót, és akkor, amint a 25-et tettem rája, akkor törött el a tojás. Hát ezért sem olyan nagy mérgelődtem, hanem saját magamba kerestem a hibát, hogy mi okozta. Ügyesség ad kell hozzá, hogy jó akarat, meg jó nyugodtság, mikor csinálja. Mert egy gondolatát is eltávolítsa magától, akkor biztos eltörik a tojás. Laci bácsi, mennyi időt vesz igénybe egy-egy tojásnak a megpatkolása? Bár itt vannak különböző Hát tojásméretek. igen. Hát a tyúktojásokkal foglalkoztam legtöbbet, úgyhogy ha 10 patkót készítek el a tojásról, aztán azt rá is teszem, elejét 2,5 nap. Itt van előttünk egy nagyon nagy tojás, egy struc tojás. Ezt honnan szerezte a Laci bácsi? Hát ez a struc-tojást én már régen akartam, hogy megpatkulom, csak nem akadt, hogy hol találok. Azt itt találtuk, Adonyba. Valahogyan kijöttek hozzám, megtudták, hogy foglalkozok ezekkel a tojásokkal. Azt kérték, hogy patkuljak nékik is egy ilyen tojást. Azt hoztak 3 tojást, aztán a 2-t megpatkultam őnékik, utána azért kaptam ezt az egy tojást. Arra csak 12 patkót tettem egyre, a nagyobb patkókat. És ezen hány patkó van, Laci bácsi? Ezen 1265.
Mi történik, hogyha véletlenül összetörik ez a tojás? Hát az, attól nem kell félni, mert ez elég vastag fala van a tojásnak. A igen, és attól nem, hanem inkább az volt kellemetlen, hogy abban 4 mm nagyságú kis patkók, azon két luk van a patkón, aztán ahogy szeget a görbén tettem bele, hogy majd mind a tojásba, hogy az egyik lukon bemegy, a másikon visszajön. És aztán nem sikerült sehogy se, és nagyon sokáig törtem a fejem, hogy is lehetne ezt. Azért, mert a tojáshajnak a vastagsága, a szeget kiegyenesítettem, amit tettem bele a görbe szeget. Hát akkor rájöttem arra, hogy a horog alakra meggörbítettem, mint egy kapocs. Azt úgy beletettem, megfordítottam, azt én van a szeg. Addig nem tudtam több patkot rátenni, még nem találtam meg ezt a titkát. A kis patkóknak az elkészítésével is volt elég sok dolog, mert azt számítgattam, hogy hogyan, hány fér rája, aztán 2000-et, vagy 1000-et gondoltam rá, hogy annyi ráfér, azt csináltam 1000 darab kis patkót. Utána, amikor már vége felé járt a munkám, hogy ma befejezőbe lesz, akkor még utána kellett csinálni ezt a 265 patkót. A fortélyokat, ahogy kell lesz csinálni, azt mindig egyedül találta ki a Laci bácsi. Hogy hogyan kell csinálni, hogyan lehet igen. Ügyesebben csinálni. Hát most már igen, erre rájöttem erre is, hogy ezt hogy kell csinálni. Még inkább a tyúktojásokkal foglalkoztam én. Galambtojás. Melyiket a legnehezebb megpatkolni? Hát egyik se nehéz, csak vigyázni kell vele. Mikor csinálta ezeket a tojásokat? Hiszen napközben lovakat patkolt. Hát én pedig nagyon lekötött voltam, már sok munkám is volt, meg már amikor még tanultam a szakmát, akkor is ritkán volt idő rájó, csak úgy volt, hogy vasárnap, meg hát este nem nagyon lehetett csinálni, csak ilyen ünnepnapokon csináltam inkább. Laci bácsi, hány éves tetszik lenni? Hát most már 88 éves vagyok. És a mai napig dolgozik Laci bácsi? Hát most már nagy, ilyen nehezebb munkákat nem végzek, a lópatkolást se végzem, mert arról jóformán az orvosok állítottak le, aztán azt mondták, hogy ne próbáljak lovat patkolni, hanem csak tojásokat. És tojásokat a mai napig tetszik patkolni? Hát most is csinálom. Az előbb a Juliska néni azt mondta a felesége, hogy Laci bácsnak az idegrendszerében van a patkolás. 73 éven keresztül, ez végig munkából ment, ez a 73 év, akkor sok patkolást csináltam, akkor a lovasságnál voltam katona, és 4,5 évig, és ott végeztem el a patkoló tanfolyamokat. Nem bánta meg a Laci bácsi, hogy kovács lesz. Hát, ha én százszor megszületnék, és tudnám az eszem használni, mindig kovácsnak számlám el magamat. De se a kovács mesterséget, se a tojáspatkolást nem tudta volna Laci bácsi végezni, ha nem áll mellette a felesége Juliska néni. Ez biztos. Ez biztos. Sok nagy segítség ő nekem, én ő neki. Ez közös. Akarat, szeretet, egymás iránti jó érzés,
megbecsülés. Átköti az embert össze. Igaznak tartja-e a mondást, hogy a patkó szerencsét hoz? Ha szerencséről beszélhetnénk. Nagyon sok szerencsét, sokat, jó egészséget, mert abba voltunk tényleg mindig, hála a jó Istennek, egészségesek voltunk, bírtuk a munkát, dolgoztunk rengeteget. De én mindig azt mondtam, mindig mindent úgy kell elfogadni, ahogy van. És ha úgy fogadjuk el, akkor békesség van az életünkben. Ez biztos.